Elküldöm most neki. Figyelj! Küldöm a testvérem nálunk. Hát becsol lemez, átszúrkod. Nem kezdjük el gyerekek ezt az estét? Hol van Peppi? Bent van. Mondtam neki. Bent van. Kezdjük el, nem? Sztárokat beengedjük félre. Örvényesen mehetünk a Józsefvárosi Undergroundba. Itt születik maga a magyar hip-hop. Tesó, nem a fal. Nagyon örülök, hogy eljöttetek, és boldog a szívemnek, hogy be tudjuk mutatni ezt az egy évet, amióta együtt vagyunk a srácokkal. Az egyik fő mottója az egésznek, hogy itt egy jó csapat, egy jó community legyen, és a srácoknak elmondani azt, hogy figyelj, nem mindig jó az, amit kicsit nézzetek arra rá a dolgokra, meg legyetek pontosak, csináljuk, meg érezzétek azt a közönséget, azt a vibe-ot. Tapsoljuk meg a fellépőket, hallják a backstage-be. Srácok, ez nektek szól! És én is teszem. Összeesek cigán. Mamacita, gyere, dob nekem egy csókot. Számára szokhatom az szép fiú, don't stop, csak megyek, mert a kezemben a Jojo. Csókó, mamacita, gyere, dob nekem egy csókot. Ez a hip-hop. Ez a hip-hop, gyerekek. És akkor eljön itt név szerint mindenki, aki részt vett benne, aki az albumon szerepel. Mizó, Ulica Ákos, Színész Bob, Budai, Pszichó, Zara, Krizán, Berkes, Benito, UC21, Sepphelyes, Jack, Mr. Sen és Jackie Alonso. Jó, nagy tapsot minden előadónak! És akkor életre kél a Jó City Angels, egy év munkája, a Józsefvárosi fiatalok villantása. Figyeljetek, napáz! Kicsit szerényen vagyunk, de akarom hallani a hangotokat. Mit szóltok hozzá? Gyere utána! Hé! Gyere még egyszer! Hé! A képeket kezdjük már magamnak szervezetem. Hol eszem jó nevelés, otthon egy szervezettem. Ezt nem engedhettem. Az utcajeltől nem nevet. Kurva humorral, folyton tojásleves, amit tettünk hosszú nyomorral. Bankviszi a házat. 12 évesen a nullára húztam fel magam. Minden percben átugrottam a falat, és nem vesztem el a mélyben, a rossz útról is letértem. Mindig itt voltam, magamnak cserben nem hagytam. Ne szállja nagyon, ezt nem tőle tanultam. Mindent magam raktam össze, mindent magam tanultam meg. Adok én magamnak, meg a kilépek az ügyre, és mindenki adóban egy hacsi. Vannak a srácok is, mindenki beüt a körbe és lázad is. Meg jól is érzi magát, ez az ami számít a családias, ami elállít. Elnézést, van itt valaki? Ennél jó vonal. This is the Berkes time. Mondom neked, hogy a baj elvitte a kisgyereket. Mondom neked, hogy a baj elvitte a kisgyereket. Nem tudom, hol kezdődött
Dönt sem, hogy mikor lesz majd vége. Azt tudom, hogy most szenvedek, de nem tudom, hogy mikor jön a vége. Ha földön áll-e kerülök, sírnál-e, majd értem, hogy ezt kiabálnál végre. Én még emlékszem testvér az elejének, kíváncsi leszek öregségemre, majd büszke leszek én a legvégére. Mert itt nincs elrakva fasz, a jót sem fogod érzékelni. Nekem is tetszett, ezért a darabját. Prostituált, összetartó. Gyerünk Belkás, gyere! Ugyanaz a románc, de leszorom, hagyjál békén. Hogy van? Besomban belekergetnek, a figyelőlem nem meg. De a szívem az enyém marad, erősebb az engem. Ha kell beleálltam, a baléba bementem. Minden nap úgy ácsimam faszomnak a stresszel. A minisztézzel millió. Hogy van? Itt a backstage-ben, baby! Folyamat ez eldőkéri, úgy csináljuk nekik gyereket. Megint fiatalok legyek, szombatok majd veletek. De mégis kéri, látom, élvezi. Köszönöm! Hogyha azt mondom, hogy Pep, ti azt mondjátok, hogy Gino. Szóval Pep, hangosabban, na. Pep, megy ez még hangosabban is. Pep, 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 Pep. Reszkedtem, sejtettem az álmokat, nem érhettem, mert most végkészsel. Most készéljen a város szerte, hol épészel. Soha nem tudtam elképzelni. Milyen az igazi fényben? Remélem hozzában én megérem a baj. Ebben az évben Az többre veled magad. többre is adtanak, ezt nem is érzem. Ó, én ezt nem is érzem, meg akar közel nem félek. Soha nem tudtam elképzelni. Milyen az igazi fényben? Remélem az álmaim megélem majd ebben az évben. Adjuk meg a vibe-ot, és aki akar szabad a mikrofon föl lehet jönni a színpadra, gyertek előre, mert biztos vagyok benne, hogy ez egy nagyon nagy világ. Jó, de ördög vagyok mégis, lepülök a pokolba. Miért a barbár king, hogyha ezt a romén nagyokat, ez nem lényeg temető, mégis lényeg temető. Megmutatok nektek fel, tikán gyerek azt mondja, hogy elmebeteg spektél. Én látom meg egy gyerekek klubban, meg széjjel. Azt mondják rólam mindig, hogy zsavatom nektek, hogy nem a téved. És mindenki legyen, most ezt sem tudom adni ki. Hívom be ezt szarkapszát, azt lökül mi hútini. Telepet tolom a szekeres, hogy szífelet bátja. Testvéreimmel húzom most titeket itt a jazzban. Mikrofon csak, vatyú. Színpadnak a faszomba, figyeld meg a hangeffektet, vatyú. Fog keresztül varom a tudásomat, vitornatom a Jordanemet, kikoptatom a belugatra, nőttel én a kárimatól kikoptatom. I'm a real one, kezeket fel. Látom, hogy testvérem a szurkat, azt mondtam, hogy nekem lesz, hogy nekem az, hogy jól van. Elvitek valóban lettem, tudom a tenni, annyitottam neked, és a kérem van. Többször aki akar freestyle-on, gyere, de csupánom neki lehozott, hogy fel. Szövegemmel iktatok ki minden harmóniát. Tudod, hogy a Petro megve, nekem meg tudod a Della. Nincsen benne a Della, kapna most a City Black Cash Rooms, elvintik a Randy. Ha belekeveredsz, patos nem tudsz ebből kiszállni. Ha éppen mesélnék neked többet, erről reppenek, jóket ebből úgysem élek meg ebből. A rendszer, meg ez mit a rendszer, csak ezzel jobban. Te oda padlót a tantusz kopban, a választások meg a cédula kopog. Loptal hazudik, közben meg figyelok, hogy tessék, csak tessék, meg lessék, mit tettek. Ani, én alatt csak akit tettek. Látom a tréven, látom a pénzem, azt mondják, hogy tényleg, hogy vezető növezik, kibaszom, látok a pénzem. Neked ez kell, neked ez még, valamit lény. Valamit látom, mint az égben, hozott gyerek vagyok, ABC-ben beleteszem, nézd meg. Leszelem és nem aztán bármi legyen éppen. Ez itt a fight, mindenkik az alappa, hogy mindenki alapon, mindenkinek a kell nem rabotol. Ez itt a test, hogy mindenki együtt is edélek lesz. Köszönjük a színvonalak, köszönjük Gyékésvonok és mindenkinek, aki eljött. Találkozunk a következő albumon, hallgassatok sok magyar hip-hopot, kövessétek nyomon a Fidó Rádiót. Köszönjük, hogy eljöttetek, szevasztok! Yo, DJ Oszkó Petino! Big time, big boy, big night, big time, big hip